Jó estét kívánok! Ez a Bodajki Híradó március 9-i adása. A hosszúra nyúlt farsangi időszak miatt még mára is jutott egy kis mulatság. Reméljük, ezzel most már sikerül elűznünk a telet. Nézzük a részleteket. A bodajki hölgyeket köszöntötte az önkormányzat. 2011 az önkéntesség éve. Évértékelés a Fejér megyei rendőrfőkapitányságon. Téltemető pogácsasütő verseny. Farsangivál a nyugdíjas klubban. Téli focitorna. Évfordulónaptár. Rendőrségi hírek. A nőnap minden évben fontos ünnep Bodajkon, az önkormányzat idén is műsorral kedveskedett a hölgyeknek. Nőnap alkalmából idén is zenés műsorral kedveskedtek a bodajki hölgyeknek az önkormányzat férfi képviselői és munkatársai nevében. A moziban összegyűlt hölgyvendégeket először Almádi István polgármester köszöntötte. Kedves lányok, tisztelt hölgyek! A tavasz közeledtét számos hagyomány jelzi. A tavaszi megújulás és a nők ünneplése számomra elválaszthatatlan. Ilyenkor a nők kitakaroznak téli ruháikból, és fényben fürdetik arcukat. Mosolyukban érezhető a nap ragyogása. A testi, lelki felfrissülés az újjászületés ígérete. Ez az ígéret egy új időszaknak a kezdete. A március elejé nőnap, tehát minden megújulásnak a kezdete. És ez így természetes is, mert a nő a megújulás forrása. Az életet ad. Ilyenkor a férfiak virágért szaladnak, hogy köszöntsék vele a szívükhöz legközelebb állókat, édesanyjukat, választottjukat, leányukat. A virág szép és fontos ilyenkor, de az érzelmeinknek is hangot kell adnunk. Ezért hálás szívvel köszöntök én is most minden nőt. Azt mondják, hogy a férfi a teremtés koronája. De mire mennénk mi ezzel a koronával a nők nélkül? Mi lenne, ha a férfi harciasságát, vakmerősségét nem mérsékelné a nő ösztönös, megérzése, óvatossága? Ha a férfi keménységét nem oldaná a nő látsága? Nőé, aki tudja, hogy egyetlen mosoly is változtathat a világon. Érdekes módon a gyengébb nő hordozza a valódi erőt. Ennek az erőnek köszönhetjük sok esetben a béke törékeny világának a megőrzését, a családok összetartó szeretetét és a hitet a harmonikus életre. Kedves lányok, tisztelt hölgyeim! Nőnap alkalmából sok szeretettel köszöntöm Önöket, és engedjék meg, hogy egy ismeretlen szerzőnek a soraival fejezzem be köszöntőmet. Bizony, az Isten előbb a férfit teremtette meg, aztán a nőt. A művész is mindig készít egy durva vázlatot, és az igazi mestermű ezután készül. A köszöntő után Cédulás Felícia, Fehér Sándor és a táncosok léptek színpadra. A közönség nem csak együtt énekelhette velük a népszerű slágereket, hanem táncra is perdülhetett. Nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit, a színpadon láthatják a fantázia, ének és táncegyüttes tagjait. Az elkövetkező 45 percben zenés táncos műsorral fogjuk önöket szórakoztatni. Kellemes szórakozást kívánok! Baby, miért most rád, de mindent láthattál. Láttad azt, hogy köztelen lesz az életem, hogy egy nap a fényben láss. És ez még nem minden, csodára kezdtek még, képzeld el, hogy
A rendezvény végén az első nőnapi virágcsokrot Cédulás Felícia kapta. Ezt követően pedig minden jelenlévő hölgyet szintén virággal köszöntöttek e jeles napon.